Két kedvenc sós kelt kalács receptem van. Az egyik a bajai tejfölös borsos kalács, a másik pedig a kunsági borjúkötél. Most ez utóbbit készítem. A kunsági borjúkötél receptjét csak olvastam, itt-ott, de nem találtam meg a kunságban, nem készítette már senki, vagy legalábbis nekem nem sikerült megtalálnom azt az embert, aki még sütötte. És József Attila kedvenc étele volt a borjúkötél, így kezdtem kutatni, meglett a recept a nagy kutatás során, és mikor bemutattam, akkor a kunságiak újból felelevenítették, sőt, már fesztiválokon is sütik a borjúkötelet, úgyhogy nagyon büszke vagyok rá. Nagyon egyszerű recept, de hát annál finomabb. Szóval 60 dekagram lisztet kidagasztunk, egy fél felfuttatott élesztővel, tehát 1 deciliter langyos tejben felfuttattam az élesztőt, van benne egy nagyon pici cukor, hogy tudjon táplálkozni és elindulni, és még körülbelül 3,5-4 deci tej kell, összesen majd, hogy jó legyen. Ezt ugye a liszt erősségétől függően majd apránként adom hozzá, tehát most a felfuttatott élesztő. Kell hozzá fél deciliter olaj vagy zsír. Eredetileg ez sertészsírral készült, úgyhogy én is zsírt rakok bele. Szerintem sokkal finomabb lesz egy sós kalács, hogyha zsír van benne. És még annyi só, hogy sós legyen a tészta. Ugye a só az gátolja az élesztő munkáját, úgyhogy óvatosan sózunk. Először össze fogom keverni a tésztát, és amikor összeállt, akkor fogom a sót is hozzáadni. Kimérek még 2,5 deciliter tejet, és elkezdem dagasztani. És amikor azt látom, hogy már kezd húzni a tészta, akkor beledagasztom, simára dagasztom a sóval. Egy olyan tésztát kell kapnunk, ami jó lágy, de még formázható, mert majd mutatom, hogy hogyan kell formázni. Mikor így összeállt, akkor beletesszek egy lapos kanálnyi sót. Egy nagyon pici tejet még rakok hozzá, mert azt látom, hogy kicsit kemény. Ez az. Szépen simára kidagasztjuk a tésztát, és természetesen letakarva, meleg helyen duplájára kelesztjük. Amíg kell a tészta majd, addig összekeverem az öntetet, amiben bele kell majd forgatni, vagy meg kell vele kenni a tésztát, majd mutatom. Kész is a tészta. Mehet pihenni. És akkor jöjjön ez a tejfölös öntet, ami tulajdonképpen inkább jutúrós öntet. Kell 2 deciliter tejföl, a jó zsírosból. Kell 10 dekagram jutúró. Kell 1 darab fokhagymagerez bele nyomva vagy reszelve. Só és bors. És ezt elkeverjük egy neműre. Már lehet sejteni, hogy miért a kedvencem, de lehet egyébként sokféleképpen a jutúró helyett lehet lila hagymát vágni bele a tejfölbe és abba forgatni, vagy azzal meglocsolni, vagy bármilyen más fűszerrel, de ez az eredeti. Vagyis én ezt találtam eredetinek, úgyhogy most már ez így marad. Úgyhogy most már csak meg kell várnom, hogy megkeljen a tészta, és akkor kezdem a tepsibe való berakást, és egybe fog megsülni. De gyönyörűen megkelt. Hát meleg van. Nem vészes egyébként, kellemes idő van, de a tésztának pont jó. De szép szálas a tészta. Most ki kell nyújtani. Nem kell túl vékonyra nyújtani, csak azért nyújtom, hogy föl tudjam darabolni. És akkor egy tésztavágóval
szépen földaraboljuk. Egy zsírral kikent tepsibe fogom besorakoztatni őket. Fogom egyenként a rudakat, picit meghengergetem, hogy szebb legyen. Ezért söpröm a lisztet, hogy ne csúszson rajta a tészta. Megtekerem, két kezemmel így ellentétes irányba, és föltekerem. Szépen besorakoztatom a tepsibe. Egy picit. Egy innen, egy onnan, és így tovább. Csak egy réteget rakunk, mert beborítjuk ezzel a jutúros, vagy tejfölös jutúró, vagy jutúros tejföllel, ki hogy akarja mondani. És az minden rétegen, minden darabra kell, hogy jó sok jusson. Megtelt. Ilyenkor egy picit hagyjuk kelni, egy negyed órát, hogy térjen észhez. Amikor megkelt, akkor pedig beborítom ezzel a masszával, jó fokhagymás, borsos, jutúros tejföl, és 180 fokon pirosra sütöm. És langyosan a legfinomabb. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.